Tisztelettel üdvözlöm Önöket a DXN cégnek a mai bemutatóján. Nagy Tibor vagyok, én fogok fordítani. Én fogom fordítani Jane Young-t, aki Malajziából érkezett hozzánk. Itt Magyarországon van már egy hete, és ezen a héten mégis lesz Magyarországon. Good morning to all our DXN leaders. Jó reggelt kívánok minden DXN vezetőnknek és tagunknak. It is always our DXN tradition to greet everyone good morning at all times. Biztos ez meglepődést okozott sok embernek, ez egy tradíció a DXN-nél, hogy jó reggelt elköszönnek a nap minden időszakában. I would like to thank you for my invitation to be here. Szeretnénk megköszönni a meghívásunkat, és azt mondani, hogy utána lehet vásárolni ezt az üzenetet szeretném megköszönni. I'm very happy to be able to share with you the health solutions. Örülök, hogy megosztatom Önökkel a egészségünknek egy nagyon jó megoldását arra, hogy hogyan őrizhetjük meg az egészségünket. Give yourself a good applause because you care for your health. Tapsoljuk meg magunkat, hiszen Önök egészségük alapján vannak itt. I'd like to introduce myself. My name is Jane Yao. Szeretnék bemutatkozni, Jane Yao a nevem. I am a state registered nurse trained in London. Én regisztrált ápolónő vagyok, és Londonban szereztem a képesítésemet. I was specialized on cancer nursing. Rákgyógyászatra szakosodtam. I was also specialized on maternal and child health. Azon kívül még gyerekgyógyászatra is szakosodtam. And health education. És ezen túl pedig egészségügyi oktatás is a szakterületen. You will be wondering why I have so much Western medicine education. Valószínűleg csodálkoznak, hogy miért a nyugati orvoslást tanultam. And here I'm involved in DXN. És hogy hogyan kerültem ezek után a DXN-be. In fact, in the year 2001, valójában 2001-ben, my father, that time he was 79 years old. 79 éves korában az én édesapám. He has been suffering from high blood pressure and diabetes for a long time. Akkorjában már magas vérnyomástól és cukorbetegségtől szenvedett. Finally, he had a stroke. Végül agyvérzés útleütést kapott. And the problem was all his minute blood vessels at the brain Az volt a probléma, hogy a hajszállerek az agyban became brittle. Merevé váltak. Even a cough, he was bleeding. És akár egy kövegéstől is elkezdtek vérezni. So the doctors removed the clot. Így aztán az orvosok eltávolították ezt a vérromlányát. But 3 days later he bled again. De 3 nap múlva újra egy vérromlány keletkezett az agyában. And continuously within 1 month he bled 3 times. És ez így történt 3-szor egy hónapon belül. So finally the doctor told me there is no hope for my father. Végül az orvosok mondták, hogy hát nincs remény édesapám megmentésére. I was very upset. Ezzel nagyon elbúsultam, és nagyon-nagyon aggódtam emiatt. I prayed very hard to the God. Erősen imádkoztam a Jóistenhez. Please save my father. Kértem, hogy óvja meg édesapám életét. Then my upline, Mr. Chang, came along. Ekkor az én későbbi felsővonalam, Mr. Chan, kopogtatott az ajtómon. And Mr. Chang, today he is 75 years old. Ma ő 75 éves. But when he was about 60 years old, de valójában 60 éves körülnek látszott. he was a high blood pressure patient, diabetic patient. Neki magas vérnyomása volt és cukorbetegsége. And he was suffering from most of the complications of diabetes. És a cukorbetegség komplikációitól szenvedett. He has poor vision. Rosszul látott. He has kidney problems. Vese elégtelensége volt. He has in fact kidney has a lot of protein in the urine. És nagyon magas volt a vizeletben a fehérje tartalom. On a lot of medications. Szedte a gyógyszereket. And of course, to convince me to believe in the DXN, RZ and GL, it was difficult. Ezért elég nehéz volt engem meggyőzni a DXN-es szerek hatékonyságáról. So, to convince me, he brought a thick medical record to show me. De ő készült erre, és elhozta az orvosi zárójelentéseit. I look at the medical records. Megnéztem a zárójelentéseket. Yes, he was full of medications. Benne volt, hogy nagyon sok gyógyszert szedett. And full of problems. És távol volt mindenféle betegség leírásával. But after he was taking DXN, RZ and GL for 2 years. De miután a DXN-es LG és GL kapszulát szedte 2 éven át. I turned to the last page of his record. A orvosi jelentés utolsó oldalára lapoztam. He wasn't on medication.
És ezen azt láttam, hogy nem kell neki már gyógyszert szedni. In medical science, Orvosi szempontból it is impossible for patients with high blood pressure and diabetes with complications lehetetlen, hogy egy cukorbeteg és egy magas vérnyomásos embernek ne legyen komplikációja. is not on medication. És hogy nem szedek akkor gyógyszert. When I look at him, És akkor ránéztem, he's very healthy. nagyon egészségesnek látszott. He doesn't look like a diabetic patient. Nem nézett ki egyáltalán cukorbetegnek. So I believe in him. Elhittem neki, hogy I also put my father on RG and GL. ezért az édesapámnak RG és GL kapszulát ajánlottam adta. 3 months later, 3 hónap elteltével, my father recovered completely from stroke. 3 hónap elteltével teljesen felépült édesapám a agyvérzésből, gutöltésből. He's able to walk. Tudott járni. So being a medical profession, Hát én egy ápolónő vagyok. to discover something that you can solve blood vessels related problem, Észrevettem, hogy megtaláltam valamit, amivel meggyógyítottam a vérkeringéssel kapcsolatos problémát. it is a big discovery. És ez egy óriási felfedezés volt az életemben. So I was really focused and interested in Ganoderma. És akkor teljesen a Ganodermára koncentráltam a figyelmemet, és ezt kezdtem tanulmányozni. So I collected a lot of literature written by the Chinese Nagyon sok szakirodalmat gyűjtöttem össze Kínából, and research paper from Taiwan, és hasonló szakirodalmat Tajvanból, from Japan, Japánból, from New Zealand, Új-Zélandból, from Australia, Ausztráliából, and also from Canada. sőt Kanadából is. So when I read through all the literatures, Elolvastam ezeket a szakirodalmat, szakcikkeket, yes, I believe Ganoderma is good for health. és akkor elhittem, hogy a Ganoderma sokat segít az egészségünk megőrzésében. Is able to change the body environment, Képes megváltoztatni a testünk belső környezetét, improve blood circulations, meg tudja javítani a vérkeringésünket, and regenerate the cell function, és általában a sejtek működését, therefore balance the body function. és ezért kiegyensúlyozza a test folyamatokat. So that's why after discovery of this Ganoderma, És ezért a Ganoderma felfedezése után I make comparisons összehasonlítottam, and I will conclude that DXN produced the best Ganoderma. és arra következtetésre jutottam, hogy a DXN termeszti és forgalmazza a legjobb minőségű Ganodermát a piacon. I will tell you why. És mindjárt elmondom, hogy miért. Because I have used it for 8 years. Mert már 8 éve használom, I have helped a lot of people, és sok embernek segítettem segítségével, patients with strokes, agyvérzéses betegeknek, to recover from strokes, akik felépültek az agyvérzésből. to help a lot of cancer patients, Nagyon sok rákos betegen segítettem, to help them to go through the chemotherapy without side effects. hogy át tudják szenvedni a kemoterápiát mindenfajta mellékhatás nélkül, mellékkövetkezmény nélkül. And today I'm here to share with you the solution to health. És ma azért jöttem, hogy megosszam önökkel ezt a tapasztalatot. Let us analyze why we have a lot of health problems today. Először is vizsgáljuk meg, hogy miért annyi az egészségügyi probléma manapság. Cancer, Nézzük csak: rák, high blood pressure, magas vérnyomás, heart disease, szívbetegségek, diabetes, cukorbetegség, kidney failures. belső elégtelensége. You can see that in the advanced country like America. Egy olyan fejlett országban, mint Amerika, Cancer is number 1 killer. az egyes számú halálozások a rák. Heart disease is number 2 killer. A szívbetegségek a második számú. Whereas in Malaysia, Nézzük Malajziában mi a helyzet. heart disease is number 1 killer. Ott a szívbetegségek az egyes And számú cancer is oka number two halálozásnak, és a rák a kettes számú. In fact, all over the world, Valójában az egész világban we are facing these types of health problems, ugyanezekkel az egészségügyi problémákkal szembesülünk. but we could not find solutions. De még nem tudtunk erre megoldást találni. If we want to find a solution, Ha meg akarjuk találni a megoldást erre, you have to go to the root of the problem. meg kell keresnünk a problémák gyökerét. What are the contributing factors to the cancers and high blood pressure? Milyen okok miatt alakul ki a magas vérnyomás és a rák? This is the problem. Ez a probléma igazából. The food we eat. Az az étel, amit elfogyasztunk. You look at the food we eat today. Nézzük csak meg, gondoljuk át, hogy mit tettünk ma. Ideally, we should be eating 4 portions of alkaline
and 1 portion of acidic food. Ideális esetben 4 egység lukosító és 1 egység savasító ételt kellene fogyasztanunk naponta. But most of us, you look at the dining table, De nézzük csak meg, hogy mi is van az étkezőasztalunkon. most of the food we serve to our family members, A legtöbb étel, amit felszolgálunk családtagjainknak, they're acidic. savasít. White bread, Fehér kenyér, meat, hús, chicken, csirke, fish, hal, processed noodles like pastas. mindenféle feldolgozott ételek, paszta, A lot of sweetened drinks contains a lot of sugar. és az édes üdítőitalok, cukortartalmú az üdítőitalok, And most of us believe in medications and we take a lot of medications. és a legtöbbünk hisz a gyógyszerekben, és szedi a gyógyszereket rendesen. And worst of all, És ami a the legrosszabb unseen ebben, stress. a láthatatlan stressz. So all these factors, És az összes ilyen faktorok it causes acidic body. savasítanak bennünket. In fact, most of us know that acidic body is bad. Legtöbbünk tudja, hogy rossz a savas test, But today I want you to go into details. What happens if your body is acidic? de most elsőbb a dolgok mélyére, és nézzük meg, hogy milyen problémákat okoz az elsavasodott test. Ideally, our pH is 7.35. Ideális esetben a mi test-pH-nk 7,35%. But because of the food we eat and the stress we have, De amiatt, hogy mi teszünk, illetve a elszenvedett stressz miatt, most of us are unable to maintain the pH at 7.35. a legtöbbünk nem képes, hogy fenntartsa a 7,35%-os test. You look at the first picture. Nézzük csak az első képet. When your body, the pH is balanced, Amikor a pH ki van egy kiegyensúlyozott, you see that your blood cells, especially the red blood cells, is round, single. látjuk, hogy szép kerek és vörös vértestecskék vannak itt ezen a metszeten, But after you have a piece of steak, de miután elfogyasztunk egy szelet húst, then your body becomes acidic. elkezd savasodni a testet, When your body is acidic, you can see that your blood becomes sticky. akkor azt látjuk, hogy a vérünk egyre sűrűbb, ragadósabb lesz. Then the red blood cells and platelets begins to stack up together. Ekkor a vörös vértestek és a vérlemezkék elkezdenek összetapadni. If you ignore it, Hogyha nem vesztük ezt figyelembe, the condition is going to be worse. még rosszabb lesz a helyzetünk. Then most of the blood cells is going to be clustered together. A legtöbb ilyen vérben elforduló részecske összetapad, klasztert alkot. So when your blood circulation is sticky Tehát, hogyha a mi vérünk sűrű és and ragadós, sluggish, és hát ilyen nyomós, then you give chance to the cholesterol and fatty acids to settle, accumulate in the inner lining of the blood hát vessels. ekkor az történik, hogy ez felragad az érfalra. This is a healthy artery, Nézzük csak, itt bal oldalon van egy egészséges artéria, and ugye this is érnek an a artery metszeten. filled with cholesterol and fats. És akkor nézzük a másikat, itt látjuk, hogy kisebb a keresztmetszete, mert felragad rá a koleszterin, meg minden más zsír és egyéb anyag. So when your big arteries is filled with all the deposits És hogyha ez így folytatódik, és egyre lerakodnak ezek az anyagok az and become érfalra, hardened, ezek megkeményednek, and it leads to high blood pressure. és a következmény pedig a magas vérnyomás lesz. Let us look at the small blood vessels. Nézzük meg a hajszáleleket. So when your blood is thick and not able to move freely, Hogyha sűrű a vér és nem képes arra, hogy normálisan keringjen, and it settle and block the microcirculation. erre szépen eltömíti az egyik a hajszálelet, When the microcirculation is blocked, és hogyha ezt eltömődik, blokkolódik, you look at the group of cells there. akkor nézzük, mi történik a sejtekkel, amik a környéken It's vannak. going to be deprived of oxygen, Akkor nem kapnak oxigént, deprived of nutrient, nem kapnak tápanyagokat, and the cell is going to degenerate. és lassan degenerálódnak ezek a sejtek. Worst of all, the toxins is going to accumulate there and are able to be eliminated. És ami még rosszabb, hogy a bennük felhalmozódott méreganyag nem tud kiürülni, benne marad. Therefore, when the cells degenerate, Így formán a sejtek degenerálódnak, gradually it causes organs, cells to organs and systemic functions. és ennek megfelelően a szervek és a szervrendszerek is rosszul kezdenek működni. Now let us study the functions of the blood circulation. Nézzük meg, hogy milyen funkciói is vannak a vérkeringésnek, mi a szerepe, Then you will visualize what happened to your environment. és akkor láthatjuk, elképzelhetjük, hogy mi történik a környezetünkben, The testkörnyezetünkben. functions of the blood circulation A vérkeringés szerepe, is to transport oxygen, hogy oxigént juttasson el a sejtekhez, to transport nutrients to the cells, és tápanyagot juttasson el a sejtekhez, to immune cells, immunsejteket kikeringtessen a testben,
and to remove toxins from the cells. És hogy miértelmítse a sejteket, elvigye onnan a méregre. Look at the circulation. Nézzük csak meg a keringést. If your blood circulation is no good, Hogyha nem jó a vérkeringésünk, then your body environment will be lack oxygen, akkor nem lesz elég oxigén a testünkben. and eventually it leads to poor immune system. Ez gyenge immunrendszerhez fog vezetni. So in fact we are creating a problem environment Így egy problémás testkörnyezetet teremtünk magunknak. because the immune cells cannot go freely in the circulation, Nem tudnak keringeni a testben az immunsejtek, akik védenek bennünket, and immune cells cannot pass freely in your lymphatic system. és a nyirokrendszerben nem tudnak menni ezek az So immunsejtek. when your immune system is poor, Hogyha gyenge az immunrendszerünk, oxygen level is low, alacsony az oxigénszint a testünkben, body is acidic and the blood sticky. a testünk savassá válik, és a vérünk sűrű ragadós lesz. This is the environment for cancer. Ez egy ideális környezet a rák számára. Now we would like to analyze the common problem today, high blood pressure. Először vizsgáljuk meg közelebbről a magas vérnyomást. So when the circulation clog up, Amikor elzáródnak a keringésbe a vérerek, it takes about 10 to 15 years to develop the symptoms. ezek kb. 5 és 15 év közötti időnek kell eltenni. When you go to the doctor today, Hogyha elmegyünk ma az orvoshoz, and doctor told you that you have high blood pressure today, és azt mondja, hogy nekünk magas a vérnyomásunk van, in fact your problem started about 10 to 15 years back. valójában ez a probléma 10-15 évvel ezelőtt kezdődött, nem akkor. So the doctor will give you medication. Ekkor az orvos gyógyszert ír nekünk. The purpose of the medication is to dilate the blood vessels, Ennek a célja az, hogy tágítsa a vérereket, ezt csinálják ezek a gyógyszerek. so that your blood pressure can be lowered. Így aztán a fizika törvényei alapján lemegy a vérnyomás, majd tágul az ér, And of course the doctor will tell you have to go on medication for life. és akkor azt mondja az orvos nekünk, hogy hát ezt bizony szedni kell az életünk végéig. But if you are on medication De hogyha ezt szorgalmasan szedjük, and you don't change your habits of eating, és nem változtatunk az étkezési szokásainkon, and you don't change your lifestyle, és az életstílusunkon, your blood environment continue to be acidic and sticky, ugyanúgy savas marad a testkörnyezetünk, és a vérünk sűrű marad, and the blood vessels will continue to be blocked. és egyre több vérér blokkolódik, illetve csökken ugye az érkeresletet, ahogy láttuk az előtt. That's why we see a lot of high blood pressure patients. Ezért nagyon sok magas vérnyomásos betegnél After a long time they are on medications, egy hosszú távú gyógyszeres kezelés után, although the blood pressure can be controlled. ez valójában rendbe tartja a vérnyomást, Most of them end up with complications. de komplikációk lépnek fel. And there are some patients who are on medication, És vannak olyan betegek, akik gyógyszert szednek, but the blockage is too bad. de nagyon sok blokk van a vérerükben, nagyon sok eltömődött, Medication cannot even lower the blood pressure. ezért a gyógyszer nem képes levinni a vérnyomást. Therefore, it end up with a lot of complications like strokes, Ezért sok probléma, komplikáció lett fel, mint például az agyvérzés, gutaütés, heart case, szívbetegségek and kidney failure. és vese elégtelenség. When you look around your family Hogyha körülnézünk például a saját családunkban, and in your community, a mi közösségünkben, the friends around you, a barátainkra gondolunk, a lot of people are suffering from this problem. nagyon sok ember szenvedett el a problémától. But today you can help them. De ma tudunk rajtuk segíteni. You give them a solution. Most meg tudjuk nekik mondani a megoldást. Prevent them from all the complications they have. Meg tudjuk előzni ezeket a komplikációkat, amik fellépnek. Most importantly, we are able to prevent premature death. És ami a legfontosabb, az idő előtti elhalálozást meg tudjuk előzni ezzel. So we are going to the root of the problem. Most lemegyünk a problémák gyökeréhez, megvizsgáljuk azt. High blood pressure patient have very acidic body and sticky blood circulation. A magas vérnyomásos betegeknek savas a testük, és nagyon sűrű, ragadós a vérük. The first thing you have them to do is to balance the pH in the body. Az első dolog, amit meg kell tenniük, a test pH-nak a kiegyensúlyozása, visszaállítása, And make the blood less sticky. és a vér sűrűségének a csökkentése. And improve the blood circulation Így meg kell javítanunk a vérkeringést, by removing the blockage. azáltal, hogy feltörjük ezeket az eltömődéseket, ezeket a lerakódásokat, And increase the oxygen level in the body. megemeljük az oxigén szintet a testben,
Therefore, we are able to regenerate the cells, organ, and systemic function. Így formán újra tudjuk éleszteni, regenerálni tudjuk a sejt, a szervet, a szervrendszer működését. And of course, with all these properties, we are able to enhance the immune system. És ezen tulajdonságok miatt képesek vagyunk újra megerősíteni az immunrendszerünket. The best product you can give them A legjobb termék, amit tudunk nekik adni, is codipine. a Codipine. Codipine contains pineapple enzyme and cordyceps. A Codipine ananász enzimet tartalmaz, és Cordyceps nevű gombát. And this enzyme is able to balance the pH of the body Ez az enzim képes kiegyenlíteni a test pH-t, and reduce the stickiness of the blood. és csökkenti a vér sűrűségét, ragadóságát. Then you give them RG. Akkor RG-t adhatunk nekik. RG contains adenosine that is able to dissolve most of the blockage in the circulation. Az adenozin nevű anyagot tartalmaz nagy mennyiségben az RG, ami mint egy szorgalmas munkás kilapátolja, rásúrolja a mi vérünk délenőzetől föltapadt szennyező anyagokat, és kiüríti ezt a testből. GL is the oxygen supplier. A GL egy oxigén tartály, egy oxigén pótló. It will increase oxygen in the body, Megemeli a test oxigén szintjét, and the polysaccharide regenerate the cells. és a benne lévő poliszacharid segíti a sejtek megújulását. Followed by the cordyceps. Utána a cordycepset adhatunk nekik. Cordyceps is also very good to improve the blood circulation, A cordyceps szintén segíti a vérkeringés megindítását, illetve támogatja azt, especially the circulation at the brain and heart. különösen az agyban és a szívben. And it also is able to regenerate most of the organs in the body. És képes arra, hogy újra éleszte, regenerálja a szerveinket. So, followed by spirulina. Utána következik a spirulina. Spirulina is a blood cleanser. Ez egy vértisztító. It's able to remove cholesterol Képes arra, hogy kitisztítsa a koleszterin szintet and triglyceride in the blood. és a triglicerint a vérből. So can you imagine your whole environment is healthy, Így aztán láthatjuk, hogy a testkörnyezet újra egészségessé válik, with good blood circulation. megindul újra, jó lesz a vérkeringés. Eventually the high blood pressure which is a symptom, Végül is, ami magas vérnyomás, ami csak egy tünet, should improve. meg fog javulni. In fact, this range of products Ezekkel a termékekkel I already taught some Hungarian leaders to use this in April. ezt valójában áprilistól használják itt a magyarországi tagok, vezetők. This is my second visit here. Ez az én második látogatásom itt Magyarországon. I'm so happy to hear that some of them have used this product. Örülök, hogy sokan használják ezeket a termékeket. And finally, they don't have to take medication for high blood pressure. És ezért van, akinek sikerült is abba hagyni a gyógyszerszedést a magas vérnyomás. The second topic I want to touch on is diabetes. A következő téma, amiről beszélek, a cukorbetegség. This can be type 1 or type 2 diabetes. Ahogy tudjuk, van első és második fajta cukorbetegség. When you have sugar in the blood, Hogyha cukor van a vérben, it's only a symptom. az egy tünet. Symptom to tell you that your pancreas is not functioning properly. Ami azt mutatja nekünk, hogy a hasnyálmirigy nem működik normálisan So megfelelően. when the body does not produce enough insulin, Hogyha nem produkál, nem termel elég inzulin, then they have sugar in your blood. akkor cukor lesz a vérben. So the problem with diabetes patient, Tehát ugye a probléma a cukorbetegekkel, their body is already acidic, hogy nekik is savas a testük. and third of that, you have a lot of sugar in the blood. Ugye sok cukor van a vérben, It's going to cause a lot of blood vessels related problems. és ez nagyon sok vérkeringéssel kapcsolatos problémát, komplikációt okoz. You can see that most of the diabetic patients, Láthatjuk, hogy a legtöbb cukorbetegnél, although they're on medication, ha bár ők szedik a gyógyszert, but after some time, de egy idő múlva you will see that the medication will not work. azt fogjuk tapasztalni, hogy egyszer csak nem használnak a They have to gyógyszerek, go on insulin, és akkor jön az inzulininjekció, and they will even end up with a lot of blood vessel problem like high blood pressure, és akkor nagyon sok keringéssel kapcsolatos probléma lesz, mint például a magas vérnyomás, stroke, a agyvérzés, kutaütés, heart case, szív problémák, gangrene, üszkös láb, and we will end up with a lot of poor visions, even blindness, sőt a látás is romlik, sőt vakságot is okozhat, nerve damage, különböző idegi károsodásokat okozhat, kidney failures. vese elégtelenséget okozhat, And you know that kidney failures is very common among the diabetes. és vese elégtelenség nagyon elterjedt a cukorbetegek And it körében, may even cause death. sőt halált is okozhat. You see that most of the diabetic patients, they are being tortured. Ez nagyon megkínozza a cukorbetegeket. And all this can be preventable. És az a jó hír ebben, hogy ezt meg lehet előzni. What is our role? És mi a mi szerepünk ebben? Help our diabetic patients to prevent all the complications.
patients. Hogy segítsük a cukorbetegeket a megelőző. We know that all the komplikációk complications are blood vessel related problems. Tudjuk, hogy ezek a komplikációk a vérkeringéssel kapcsolatosak. So we have to change the body environment. Először is meg kell változtassuk a testünk környezetét. Give them Codipine to make sure that the pH is balanced. Adjunk először is Codipine nekik, ami kiegyensúlyozza a test pH-t. And the blood environment is not sticky. És a vért is hígítja, tehát tisztítja. And give them RG and GL to improve the blood circulation. És RGG-et adhatunk neki, ami megjavítja a vérkeringést. And to regenerate the cell functions. És újra regenerálja a sejt And spirulina, as I say, is a blood cleanser. Ahogy mondtam, a spirulina a vértisztító. But it also contains a wide spectrum of nutrients for cells regenerations. De nagyon sok olyan tápanyagot tartalmaz, ami segítik a sejteknek az újra működését és normális működését. And cordyceps is very good for the patient's kidney. És a cordyceps pedig nagyon sokat segít a veseműködésen. So we need to prevent them from kidney failures. Tehát először is ezzel meg tudjuk őket óvni a veselégtelenségtől, rossz működéstől. So with all these properties, ezen tulajdonságok miatt we're able to help our diabetic patient from all the complications. Meg tudjuk előzni a cukorbetegeknél a komplikációkat. And premature death caused by the diabetes can be prevented. Így formán az idő előtti elhalálozás megelőzhető a cukorbetegeknél. And the next topic I would like to share with you. A következő téma, amiről beszélek, when we talk about cancer, hogyha a rákról beszélünk, everyone will be frightened. Mindenki megrémül. Because we know cancer is difficult to treat. Mert tudjuk, hogy nagyon nehéz kezelni a rákot. So that's why prevention of cancer is very important. És ezért nagyon fontos a megelőzés a ráknak. We can start from now. Kezdhetjük akár ma is. There was an old saying, an apple a day keep doctors away. Ahogy ismerik a régi közmondást, ha egy almát megeszünk naponta, akkor el tudjuk kerülni a körzeti orvost. But with our habit of eating today, de ahogy mi táplálkozunk ma, we have a lifestyle, a mi életstílusunk, of course an apple cannot keep the doctor away. Természetesen egy alma elfogyasztása nem előzheti meg a betegségeket, így nem tudjuk elkerülni az körzeti orvosunkat. But there are a lot of scientists who research on Ganoterápia and cancer. De nagyon sok tudós foglalkozott a ganoterápia és a rák kapcsolatával. They already claim that if you take a bit of Ganoterápia a day, és azt mondják, hogy ha a ganoterápiát fogyasztunk ma, we are able to prevent cancer. meg tudjuk ezzel előzni a rákot. Let us look at all these cancers. Nézzük meg ezeket az eseteket. If I take you to the hospital today, hogyha mondjuk elviszem önöket egy kórházba, cancer does not confine to only old people. Azt fogjuk látni, hogy nem csak az idősek betegsége ez. In fact, young people, even the children. Sok fiatal ember, sőt gyerek is szenved ettől. So before we have cancer, így aztán mielőtt a rákról beszélnénk, cancer takes about 10 to 15 years or even 20 years to give you signal. Tehát kb. 10 vagy 20 éve telik, még valamilyen jelét adja So a rák. So we have to be very sensitive to our signals. Ezért nagyon figyelni kell a testünknek a jelzéseit. When your body is acidic, amikor savas a testünk, your body will have high cholesterol, magas a koleszterin szint, high blood pressure, magas a vérnyomás, and high blood sugar. magas a vércukorszint. That's why from my 30 years experience in nursing, az én 30 éves ápolónői tapasztalatom szerint, I have a lot of patients with high blood pressure, sok magas vérnyomásos beteggel találkoztam, diabetes, cukorbeteggel, they finally end up with cancer. és ezek nagy része bizony rákot kapott a végén. This is again the body environment. És újra hangsúlyozom, hogy ez a testkörnyezet miatt történik. So if you have a poor circulation due to thickness of the blood, hogyha rossz a vérkeringésünk, a vérsűrűsége, poor immune system, gyenge az immunrendszerünk, poor oxygen level, alacsony az oxigénszint a testünkben, high acidity in the body, nagyon magas a testünknek a savassága foka. we are creating the cancer ourselves. Így saját magunknak állítjuk el ezt a környezetet, ami ugye kedvez a ráknak. And in medical treatment, Az orvosi kezelése, I was taking care of cancer patient in the 1970s. a 70-es években rákos betegeket kezeltem. Those days the treatment was surgery, radiotherapy and chemotherapy. Azon időszakban operációval, tehát műtéttel kezelték őket, kemoterápiával és sugárterápiával. Patients after the treatment and then they are facing the relapse. És egy ilyen kezelés után bizony visszaestek.
But today the medical science is so advanced. De manapság látjuk, hogy a orvostudomány előre haladott, kifinomult. We're still facing the same problem. De még mindig ugyanezzel a problémával szembesülünk. Patients, after they go through chemotherapy, Miután a betegek kemoterápiát szenvedtek el, 1 or 2 years later, 1-2 év múlva and they have relapse. visszaeshetnek. So we have to analyze properly. Ezért ezt meg kell vizsgáljuk. Why patient after the treatment they have relapsed again? Miért esnek vissza a betegek? Actually, we can play a very important role in helping them. Nagyon fontos szerepet játszhatunk abban, hogy segítsünk nekik. Of course, when the patient is diagnosed to have cancer, Hogyha rákot diagnosztizáltak egy betegnél, the patient has to go to the hospital. a betegnek kórházba kell mennie. Doctor may perform a surgery to remove the site of the cancer, Lehet, hogy ekkor egy műtétet hajtanak végre rajta. and the doctor may give the patient radiotherapy Ekkor sugárterápiát is kaphat, or chemotherapy. vagy kemoterápiát, Yes, they have to comply. és akkor ezt végig kell csinálni. But the problem is when they go through the chemotherapy, De az a probléma, hogy ha elszenvedik a kemoterápiát, végig mennek rajta. the drugs not only kill the cancer, Ez a bevitt méreganyag nem csak a rákos sejteket öli meg, hanem az egészségesek egy részét it is. affects the immune system. És az immunrendszert is károsítja. I have seen a lot of cancer patients when they go through the chemotherapy halfway. Sok olyan beteggel találkoztam, aki csak félig tudta végigcsinálni a kemoterápiát, They have to stop the chemotherapy és meg kellett állítani ezt akkor, because they're suffering from the side effects of chemotherapy. mert a kemoterápia mellékhatásaitól szenvedtek. I'll give you an example. Hadd mondjak egy példát erre. I have a friend who had breast cancer. Van egy barátom, akinek mellrákja volt. That was 2 years ago. Ez 2 évvel ezelőtt történt. And she went to the best doctor in town to have the chemotherapy. És a legjobb orvos kereste fel a kemoterápia céljából. But after the second cycle, De a második kemoterápia her után platelet dropped from 300 to 70. a vérlemezkék száma 300-ról 70-re csökkent le. So the doctor had to tell her to stop the chemotherapy Ekkor az orvos azt mondta neki, hogy meg kell állítani a kemoterápiát, and told her to go home to rest for 2 days. és azt mondta neki, hogy menjen haza pihenni 2 napig. Of course, I told my friend, if you go home for 2 days, you come back, you are unable to go through the chemotherapy again. És akkor mondtam a barátomnak, hogy hát ha itt a piac 2 napot, és visszamész, akkor ugyanúgy nem tudod végigcsinálni a kemoterápiát. You must take something to support your immune system and boost the function of the bone marrow. Valamit be kell szedjél, ami megerősíti az immunrendszeredet és serkenti a csontvelőt. So I gave her very high dose of GL. Így aztán magas dózisú GL-t adtam neki. And GL contains a lot of polysaccharides. GL-ben, mint emlékszünk, nagyon sok poliszarid van, You will rebuild the bone marrow function. és ez újra serkenti, újraéleszti a csontvelő működését. So when the bone marrow function become balanced, És hogyha a csontvelő működés kiegyensúlyozott, is able to produce the blood cells accordingly. és ennek megfelelően képes a vérrészecskéket újra So termelni. my friend listened to my advice, És az én barátom meghallgatta a tanácsomat, and 2 days later, és 2 nap elteltével doctor checked her platelet. a vérvizsgálata volt, From 70, it went up to 280. és 70-ről föl emelkedett a vérlemezkék szintje 280-ra. And her doctor was very surprised with the result. És az orvosok, ahogy az lenni szokott, nagyon meglepődtek. So you see, when we are helping the patient to go through the chemotherapy accordingly, Így láthatjuk, hogy segítünk a betegeken, hogy végig tudják csinálni a kemoterápiát. we are helping the patients to, in fact, the chemotherapy will kill the cancer cells. A kemoterápia elpusztítja a rákos sejteket, We are supporting their immune system, mi erősítjük az immunrendszert, and the patient will have a better prognosis. így a jobb kilátásai lesznek a betegeknek. But that's not the end of the treatment. De ez nem a kezelés vége. Of course, when the patient finishes the chemotherapy, Hogyha befejezi a beteg a kemoterápiát, the patient may feel well and no cancer cells. amikor a beteg jól érzi magát, nincsenek rákos sejtek, We need to educate the patient. és akkor ki kell oktatnunk, el kell magyaráznunk milyen dolgot a betegnek. We have to ensure that she has a healthy environment, El kell mondanunk neki, hogy egy egészséges testkörnyezetre van szüksége, so that she will not have relapsed of cancer. így nem fog visszaesni. So what are, in fact, these are the properties that we should have to ensure. Number 1, Tehát ezek azok a tulajdonságok, amiket biztosítanunk kell. Nézzük meg ezek. we give cordyceps to ensure Tehát ez is good circulation.
Koripányt kell adjunk neki, hogy megjavítsuk a vérkeringést. We also give RGGL to enhance the immune system, RG-t és GR-t kell adjunk neki, ami az immunrendszert segíti, erősíti, increase oxygen level in the blood. és megemeli az oxigén szintet a vérben. We know that cancer cells cannot survive in high oxygen level environment. Ahogy tudjuk, a magas oxigéntartalmú testkörnyezetben nem életképesek a rákos sejtek. And GL contains a special nutrient, organic germanium, És a GL-ben van a szerves kötésű germánium, and it is an oxygen supply. ami egy oxigén forrás. Of course, with this range of product, when you balance the pH, Ezekkel a termékekkel kiegyensúlyozzuk a test pH-t. when your body pH is balanced, Hogyha a testkörnyezetünk kiegyensúlyozott, well, cancer cannot survive in the body. akkor akkor megszüntettük So a rák our cancer számára patient can have kedvező good környezetet. health and longevity. Így aztán a hosszú életet biztosítunk a beteg számára. Prevention is better than cure. Ahogy tudjuk, a megelőzés mindig jobb, mint a gyógyítás. When I was teaching health education, Amikor én egészségügyi oktatást végeztem, especially in the prevention of degenerative disease, különösen a degenerációs betegségekkel kapcsolatban, I always emphasize on exercise. mindig a mozgás, tornát, gyakorlást hangsúlyoztam. Knowing that our body is acidic, Tudván azt, hogy a testünk we have poor circulation, rossz, gyenge a vérkeringés, so we need to exercise to make sure that our heart pump faster, ezért tornával, mozgással nagyobb munkára, gyorsabb munkára ösztökéljük a improve the szívünket. circulation. Ez megjavítja a vérkeringésünket. May I know how many people on the floor you exercise every day? Megkérdeztem, hogy a hallgatóság közül hányan tornáznak, mozognak naponta? Please put up your hand. Kérem, tegyék fel a kezüket. Very good. Give Oh. yourself good applause. Akkor tapsolják meg magukat. Ezt szépen lennék. So you see, exercise is so important, Ahogy látjuk, nagyon fontos a mozgás, tornázás, but majority of the people don't de, exercise de az emberek többsége, amit látjuk, nem mozog, nem because tornázik. they are too busy. Mert ők nagyon elfoglaltak. And of course, I also advise people to take care with their diet. És még azt javasolom az embereknek, hogy figyeljenek arra, hogy mit esznek. They should take minimum amount of fat Minimalizálni kell, csökkenteni kell a zsírbelitelt, and moderate amount of meat or protein. és kevés állati fehérjét vigyenek be. And we need to take a big varieties of fruits and vegetables. És fogyasztanak nagyon sokfajta zöldséget és gyümölcsöt. But most of the mother today, De mostanában a családanyák you prepare the food what your children like to eat. az olyan ételeket készítenek, amit a gyerekek szeretnek fogyasztani. And the wives will prepare what the husband like to eat. És plusz még azt, amit a férjek akarnak, szeretnek enni. So in the end you never get a balanced diet. Így aztán nem nagyon jön ki ez a kiegyensúlyozott étrend. So my health education prevention better than cure, it doesn't work. Úgyhogy ez a megelőzés jobb, mint a gyógyítás. Nem nagyon működött oktatás szinten, mert senki nem tartotta be. So when I found this range of products, És ahogy megtaláltam ezeket a termékeket, I make it compulsory ezt én kötelezővé tenném. for those, especially for those people who eat too much, Azok számára, akik túl eszik magukat, and for those people who eat too fast. és azoknak is, akik túl gyorsan esznek. Why I say too fast? Miért rossz az, hogy gyorsan esznek? Because when you look at our lifestyle, Ha megnézzük az életstílusunkat, you életvitelünket, rush to the office, elrohanunk a munkahelyünkre, you got no irodába, time to eat, nincs időnk normálisan táplálkozni, you grab a sandwich, you don't even chew, you swallow, csak felkapunk egy szendvicset és gyorsan lenyeljük, nem is rágjuk meg normálisan, and when you don't chew enough, és nem eléggé rágjuk meg ezt, you don't have enough enzyme. és így nem jut elég enzim. So the food goes to your stomach, will cause a lot of problems. Így aztán lemegy a gyomrunkba az alig megrágott étel, és ott sok So problémát the next okoz. time when you eat, Tehát ha következőleg érkeznek, you have to count the number of chewing. meg kell számolni, hogy hányszor rágnak meg egy Chew falatot. 20 times 20-szor legalább. before you swallow the food. Mielőtt lenyeljük, 20-szor meg kell rágni. So now the range of product I say is compulsory, is Codipine, Tehát az, amik kötelezőek fogyasztani, az egyik a Codipine, az első. to balance the pH, Ez ugye kiegyensúlyozza a testpH-t, and RG and GL, az RG és a GL a következő. to improve circulation and regenerate cell function. Ez megjavítja a vérkeringést, és újra regenerálja a sejtjeinket, segíti a működését. Do you know Ganoterápia is the most alkaline food on earth? Tudják önök, hogy a Ganoterápia a legjobban lugosító étel a Földön? So in DXN, A DXN-nél
The prevention is better than A cure. megelőzés mindig jobb, mint a gyógyítás. It's not a slogan anymore. Nem csak egy szólam, Because I have practiced this Ganoterápia for 8 years. mert ezt a ganoterápiát én már 8 éve gyakorlom. For those people who believe, Azoknak az embereknek, akik ezt elhiszik, for those people who comply, azok, akik fogyasztják ezeket a szereket, I can see that the whole family is healthy. azt látom, hogy az egész család egészséges lett. So what is Ganoderma? Nézzük csak, mi is a ganoderma? In fact, if you go back to the history of Ganoderma, Nézzük vissza a ganoderma történetét, nézzük meg ezt. in fact, 5,000 years ago in China, 5000 évvel ezelőtt Kínában the Chinese already know the benefits of Ganoderma. már tudták a ganodermának a jó tulajdonságait. Ganoderma is a scientific name. Ganoderma a tudományos neve ennek a gombának. Lingzi is a Chinese name. Lingzi a kínai neve, And Reishi is a Japanese name. és Reishi vagy Rishi a japán neve, rögtön mondom, hogy a pecsétke az meg a magyar. The history proved to human. Hogy ez a történet azt bizonyította be az embereknek, Ganoderma sure you will give good health and longevity. hogy a ganoderma hosszú életet és jó egészséget. That's why the Chinese claim the Ganoderma as nature hope from the heaven. És ezért mondják azt, hogy a kínaiak úgy tartják, hogy ez a gyógynövények királya, vagy az King élet of the gyógynövénye. house. History proved to human. Hogy ez a történet azt bizonyította be az embereknek, Ganoderma sure you will give good health and longevity. hogy a ganoderma hosszú életet és jó egészséget. That's why the Chinese claim the Ganoderma as nature hope from the heaven. És ezért mondják azt, hogy a kínaiak úgy tartják, hogy ez a gyógynövények királya, vagy az élet King of the gyógynövénye. house. King of the house. Tehát a gyógynövények királya, The hub of life. vagy az élet The hidden treasure. gyógycsöve, vagy a elrejtett kincs. And I will describe Ganoderma as a new ray of hope for human health. Én azt mondanám, hogy a ganoderma egy fénysugár az emberiségnek. So due to the Ganoderma has medicinal values, Ahogy látjuk, a ganodermának vannak orvosi értékei, therefore it attracted a lot of scientists to do research. ezért nagyon sok tudós foglalkozott vele. Give example. Hadd mondjak néhány If példát. the orange is so good, but why not many Chinese go and the scientists go and research on the orange? Hogyha olyan jól mondjuk a narancs, akkor miért nem tanulmányozzák a narancsot a tudósok? But today there are so many scientists are interested in Ganoderma. De manapság a ganodermát tanulmányozzák a tudósok. You can see the scientists from Japan, Láthatjuk, hogy japán tudósok, China, kínaiak, Taiwan, tajvani tudósok, Malaysia, malajziai tudósok, India, indiaiak, Thailand, tájföldiek, Indonesia, indonéziaiak, Vietnam, vietnámiak United States, és amerikaiak is, and even Canada. sőt még kanadaiak is tanulmányozták a ganodermát. So in fact, in the Chinese traditional medicine texts, A hagyományos kínai orvoslásban there are so many kinds of herbs, more than 300 over kinds of herbs. több mint 300 fajta gyógynövény szerepel. Ganoderma is top superior. Ezen a ganoderma legelső a sorban. When it's classified as superior category, Tehát így a legmagasabb kategóriába tettük. in the Chinese medicinal text, A különböző kínai orvosi it leírásokban means it's a food with medicinal value. azt mondják, hogy ez egy étel, aminek orvosi értékei vannak. It can be consumed on long-term basis Ezt hosszú távon lehet fogyasztani, with no side effects. mindenféle mellékhatás nélkül. So let us look at our DXN, RG and GL. Nézzük csak meg a DXN-es RG-t és GL-t, mi is ez. Why I told you DXN produced the best Ganoderma? Miért is mondtam azt, hogy a DXN termeszti a legjobb ganodermát? As I told you, DXN used the best species Ahogy mondtam, a DXN a legjobb ganoderma fajt választotta ki, and they control the age of the plant. és nagyon szigorúan figyelik a gombáknak az So korát. RG is 3 months old Ahogy emlékszünk, az RG 3 hónapos, and the DXN used the cold technique. és a DXN úgynevezett hideg eljárást alkalmaz a RG előállításában. Therefore, we are able to reserve all the nutrients in the mushroom. Így formán az összes táplálóanyag megmarad a gombában. In fact, most of the nutrients, Nézzük csak, mik ezek a fő hatóanyagok. they are found in the spore. Ezek a hatóanyagok a spórában vannak. And these are the nutrients: polysaccharides, Ezek azok a tápanyagok, a poliszaharidok, triterpenes, a triterpének, adenosine, adenozin organic és a germanium. szerves kötésben a germánium. And what are the functions of
the RG. Nézzük csak, hogy az RG milyen tulajdonságokkal bír, mit tesz nekünk. It removes fat and water soluble toxins. Kivezeti a zsírban és vízben oldható méreganyagokat. Many years back, when I started my family on RG, Sok évvel ezelőtt, amikor a családom elkezdte szedni az RG-t, there's some strange things happen. különös dolgok történtek. My husband, who is 55 years today, A férjem, aki 55 éves, he loves to eat a lot of Indian food, contains a lot of chilies. és nagyon szereti az indiai ételeket, ami tele van csilivel. But you know, chili sometimes had a lot of coloring. És tudjuk azt, hogy a csilibe lehet színanyag. So after taking RG, De miután ő az RG-t elkezdte szedni, I found my husband's shirt, especially the collars, azt láttam, hogy az inge, a férjem inge, And the főleg armpit? galérja és a vonaljánál, is all stained with orangey color. és ilyen narancssárga-szerű szín láttam rajta. I found it difficult to wash and scrub the stain. Elég nehéz volt ezt kimosni és lesúrolni róla ezt a elszíneződést. In the end, I have to throw away his shirt. Végül is ki kellett dobnom az inget. But I knew it's a good sign. De tudtam azt, hogy ez egy jó jel. Those toxins that have been accumulated in the body for a long time, Azok a méreganyagok, amik a testben felhalmozódtak, kezdenek it kiürülni. should be removed. És ezek jönnek kifelé. Then follow my daughter. És akkor nézzük a lányom esetét. My daughter was in the primary school at that time. Ebben az időszakban a lányom általános iskolába járt. She loved to eat a lot of colored sweets Nagyon sok édességet fogyasztott, amiben and sok colored színes táj beverage. volt. Édes italokat fogyasztott, üdítő Then I found italokat. her white uniform with stained with pinkish color. És azt láttam, hogy a fehér színű köpenye, ugye ott egyenruhát kell viselni az iskolában, de mindenféle szín, rózsaszínt vett fel. Then I realized she took too much color in food. Akkor észrevettem, hogy ő is túl sok olyan ételt fogyaszt, amiben színező anyag van. That's good enough. All these toxins can be removed. Ez viszont azt jelenti, hogy az RG az kivezeti ezeket a méreganyagokat. The next important property of RG is improve blood circulation, A másik nagyon fontos tulajdonság az RG-nek, hogy megjavítja a vérkeringésünket. and is also able to stable our emotion. Ezen felül még az érzelmeinket is stabilizálja, állandósítja. This is important because people today, they are unable to cope with stress. Ez fontos, hiszen az emberek manapság nem nagyon tudnak megbirkózni a stresszel. Therefore, affect the mental health. És ez bizony befolyásolja a lelki állapotukat. And it also enhance the immune system, És az immunrendszerüket is erősíti ez, increase oxygen level in the body, megerősíti emeli az oxigén szintet a testben, prevent tissue cells degeneration. meggátolja a szövetsejteknek a degenerációját, Of course, it balances the cells, organs, and systemic functions. természetesen ez kiegyensúlyozza a sejtszerv, szervrendszerek működését is. And what is DXN-GL? Nézzük csak, mi is ez a DXN-es GL? GL is an 18 days old young mushroom. A GL egy 18 napos gombafonálka micélium. When this mushroom is young, Amikor ez a gomba fiatal, it's very important. It contains a lot of polysaccharides. ez időtájt nagyon magas a poliszarid tartalma, And the polysaccharide is in fact 4 times more than in RG. Nézzük csak, ez kb. 4-szer annyi, mint az RG-ben. Ugyanúgy az RG-ben is, csak a GL-ben 4-szer annyi poliszarid van. And this polysaccharide is very important when you give to patients with chemotherapy. És ez nagyon fontos, hogyha kemoterápiás betegekről beszélünk, hogy ezt ugye adjuk nekik. And it also contains a mineral, which is organic germanium. És egy szerves kötésű germániumot is tartalmaz. Of course, it also contains a wide spectrum of nutrients and vitamins. Természetesen széles spektrummal tartalmaz tápanyagokat és What are vitaminokat. the benefits of GL? Nézzük csak a GL mit is tesz nekünk, mi a haszna, milyen haszna fajta. Because of the organic germanium, GL is an oxygen supplier. Az oxigén, a szerves kötésű germánium miatt ez egy oxigén forrás nekünk. Because of the high content of polysaccharides, it enhances immune system very fast. A magas poliszarid tartalma miatt erősíti az immunrendszert. Because of this property is the brain tonic Emiatt a tulajdonságok miatt agyserkentőnek is mondják. for young children who has brain development, Kisgyerekek számára, akiknek fontos for az elderly fejlődés. people who lose their memory, Az idősek emberek, akik kezdik elveszteni az emlékező tehetségüket, and it also eliminates water soluble toxins és kivezeti a vízben oldódó mérgeket, and regenerates cells functions. regenerálja a sejtműködésünket, And the polysaccharide in the GL is able to reduce blood sugar és a vérünkben a vércukorszintet is csökkenti. and regenerate the pancreas function.
olyformán, hogy újraéleszti a hastámirigy működését és Therefore, segíti azt. normalize the body function. Így az eredmény pedig az, hogy a testműködést normalizálja. Another very valuable product is cordyceps. Nézzük csak a következő terméket, a cordycepset. Cordyceps sinensis is a very well-known Chinese medicinal fungi. A cordyceps egy jól ismert kínai gomba. It had been used by the Chinese more than 1,500 years ago. Több mint 1500 évvel ezelőtt kezdtek használni ezt a kínaiak. The Chinese claim that it has anti-cancer, anti-tumor, and anti-infective agent. Tapasztaltuk a vérnyomást, And it's very good for patients with heart case, especially the coronary blockage. és nagyon hasznos szívbetegek számára, különösen a koszorúér problémásoknak. Once the blood circulation at the heart improves, Ahogy megjavul a szívben a vérkeringés, it improves the heart muscle function. ez ekkor jobban kezd működni a szívizom is, szívizmok is, It also enhances the immune system, és erősíti az immunrendszert is, especially is able to increase the number of natural killer cells, különösen az úgynevezett természetes ölősejtek vagy NK-sejtek munkáját segíti, and is able to make the natural killer cells aggressive. és egyre agresszívebbé teszi ezeket a természetes ölősejteket, egyre jobban védenek bennünket, Therefore, is able to prevent cancer. és így formán meg lehet előzni a rákot ezzel. It's also very good for respiratory system. Nagyon jó a légző szervek számára is, So a lot of Bizottság számára patients is. with asthma and bronchitis can benefit from this. És nagyon sok asztmás és bronchitisben szenvedő hasznot húz ebből. It also improves the optimum oxygen in the lungs. És optimális mennyiségű oxigént szállít a tüdőbe. Therefore, this is very good for athletes. És ezért nagyon jó atléták, sportolók számára. Increase the stamina Megerősíti ugye az életerőt, and of course it enhance the sexual functions. és afrodiziákonként is működik ez. Many years back I was in Sudan. Sok évvel ezelőtt Szudánban voltam. A lot of patients who has been suffering from diabetes, Sok cukorbeteg ember ott, especially the males, a férfiak they különösképpen, develop impotence. impotensek lettek. And this is one of the best products for them. És ez a legjobb megoldás erre a And it problémára. improves fertility A termékenységet is by balancing megjavítja, the hormones. amiatt, hogy kiegyensúlyozza a hormonrendszer, And it's also an antidepressant, ráadásul antidepresszáns is, and it can induce good sleep. és jó alvást biztosít nekünk. So it is a natural anti-cancer agent because it enhances your immune system. Tehát ez egy természetes rákellenes anyag, mert segíti a immunrendszerünket, So it is erősíti, a good supplement for patient who is going through the chemotherapy. és ezért nagyon jó kiegészítő a kemoterápiának. Therefore, it improves the memory and it stable your moods. És megjavítja a memóriánkat, és a lelkiállapotunkat is javítja. Another important function is the liver function. Másik nagyon fontos dolog a májjal kapcsolatos. 6 years ago, I had a friend. 6 évvel ezelőtt volt egy barátom, He had a hepatitis B for a long time. hepatitis B-ben szenvedett már hosszú ideje, When he came to me, és eljött hozzám. his liver fails. Hát már nem nagyon működött akkor Doctor checked a his mája. alpha fetoprotein. Megvizsgálták az orvosok a It was protein 800. szintjét, ez 800 volt. So the doctor brought him from, in fact, from our East Malaysia, Kuching to Kuala Lumpur. Ezért az orvosok elmentek elküldték őt Kelet-Malajziába, Kuala Lumpurba. But doctor said they could not do anything. De azt mondták ott is az orvosok, hogy nem I tudnak put him segíteni rajta. on Codipine Ekkor én kodipányt adtam neki, and RGGL. RGG-et, 2 months later, 2 hónap elteltével his alpha protein from 800 dropped to 20, az alfa protein szintje 800-ról 20-ra csökkent le, which is normal. ami normális szint. And today, 6 years later, Ma, 6 évvel később, he is healthy. ma egészséges, So that is the happiness I gained in my career. és ez egy boldogság az én szakmai pályafutásomban, hogy ezt elértem. And it's also good for healthy kidneys. És ez nagyon jó az egészséges vesének is. In fact, before I came, Mielőtt én idejöttem I had a Magyarországra, patient who has been suffering from diabetes for a long time. volt egy cukorbetegem, aki már hosszú ideje ebben szenvedett. His kidney fails. Már első elégtelen. Creatinine level was 900. Kreatinin level lement 900-ra. I put him on cordyceps and codipine. Kodipányt és kodicepset adtam 1 week neki. later, his creatinine from 900 dropped to 800. Egy héttel később 900-ról 800-ra csökkent. And 3 weeks later, szintje. dropped to 700. És egy héttel elteltével 700-ra. In fact, his doctor wanted to put him on dialysis.
már úgy volt, hogy művesére teszik, But when you saw this good result, de amikor az orvos látta ezt a jó eredményt, they hold back with the dialysis. és akkor nem kellett művesére tenniük. So of course, cordyceps is also able to balance the cholesterol level A cordyceps is ki tudja egyensúlyozni a koleszterin szintet, by balancing the good cholesterol and the bad cholesterol. és kiegyensúlyozza a jó és a rossz koleszterin szintet is. The next important product I would like to share is codipine. A következő termék, amiről beszélek, ez a Codipine. Codipine composed of pineapple enzyme. Ebben ananász enzim van. In fact, pineapple enzyme in Europe history, Az Európa történetében ez az ananász enzim. many years back the doctors already appreciate the functions of pineapple enzymes. Már itt is észrevették, hogy milyen sok tulajdonsága van az ananász enzimnek, hogy az orvosok ezt megállapították. And of course, DXN used the pineapple enzyme with the cordyceps, A DXN a cordyceps-es ananász enzimet használ, and it works very well in the body. és ez nagyon jól működik a gyakorlatban, a testben. Its important function is anti-inflammation, Gyulladás ellenes hatása van, relieve muscle pain and joint, és segíti a különböző fájdalmakat improve healing power, az izületben és az izmokban, eliminate the cells from the wounds. segíti a So, sebeggyógyulását, therefore, is able to help diabetic patients to improve the healings in the non-healing wound. tehát segíti a cukorbetegek esetében a nem gyógyuló sebeggyógyulását. And it also improve respiratory and digestive system És segíti a légző és az emésztőrendszer működését. and reduce the stickiness of the blood, És csökkenti a vérsűrűségét. reduce the risk of stroke, Így formán az agyvérzésnek az esélyét csökkenti, and prevent blood vessels related és problems. megelőzi a vérkeringéssel kapcsolatos komplikációk And kialakulását. another important point, És a másik fontos dolog, amire rámutatok, pineapple is rich in manganese, nagyon sok mangán tartalmaz, and it helps to growth of bones, especially in osteoporosis patient. így segíti a csontritkolásban szenvedő embereknek a csontregenerálódását. And spirulina from DSN is very important. A spirulina DXN-nél nagyon fontos szerepet tölt be. In fact, most of the people worldwide, they know what is spirulina. Az emberek már ismerik a spirulinát, They know it's algae, tudják azt, hogy ez egy alga, contain most of the nutrients, és hogy az összes tápanyagot tartalmazza. it's alkaline food, Ez logosító, it's a complete food, egy teljes tápértékű étel, but a lot of people have neglected the important value of spirulina, de sok ember a fontos tulajdonságait figyelmen kívül hagyja, the chlorophyll. ez pedig a klorofil. Why chlorophyll is important in life? Miért fontos nekünk a klorofil? You look at the meals. Nézzük csak meg az életet. How many of us really eat a lot of green leafy vegetables? Nézzük csak meg, hogy hányan fogyasztunk valójában zöld színű zöldséget, spenót, mángót, ilyesmi. When your diet is lack of green, Hogyha nincs elég zöld színű zöldség az étrendünkben, your body is lack of chlorophyll. akkor kevés a klorofil bevitelünk. Chlorophyll is very important to build our red blood cells in the body. Ez azért fontos, mert ennek a segítségével tudja regenerálni a vörösvértesteket a testünk. When you have enough chlorophyll, Ha elég klorofil fogyasztunk, our body, the red blood cell, they disintegrate after 120 days. ez 120 napig elképes egy vörösvértest, utána ezt regenerálni kell. Then it will go to the spleen, to liver, És utána a májba és a lérbe megy ez az or elhalt, decompose. és ott lebomlik ez a But if you vörösvértest. have enough chlorophyll, De hogyha elég klorofilt fogyasztunk, your body produce new red blood cells. ekkor a testünk új vörösvértesteket állít elő a bevét a But if you klorofilból. don't, De ha nincsen, you're using recycled red blood akkor cells. ez egy ilyen újra felhasznált vörösvértest lesz, ami újra Do you prefer a new car or a second-hand car? Nézzük csak, új autót vagy használt autót szeretnek. Of course, the function of the new car is efficient. Világos módon az új autó jobban működik. Same thing with the red blood cells. Ugyanez a tapasztalat When you a have vörösvértestek. new red blood cells, Hogyha új vörösvértest képződött is bennünk, able to carry optimum oxygen akkor capacity. ez az optimális szintű oxigént képes szállítani, fölvenni. And we know oxygen is so important in our body. Tudjuk, hogy az oxigéntartalom nagyon fontos a szervezetünkben. And DXN cultured the spirulina, A DXN-nél a jó minőségű spirulinát termesztenek, because Malaysia has sunlight all the year round. mert hogy Malajziában egész évben süt a nap. Therefore, our chlorophyll is optimum.
És ezért a klorofil tartalma optimális a maláj. So in fact, the health benefits of DXN spirulina, Így nézzük, hogy mit is tud a DXN spirulina. of course, it contains all the nutrients for growth and development. Minden olyan anyagot tartalmaz, ami segíti a növekedést és a fejlődést. It also contains a lot of polysaccharide to enhance the immune system, Nagyon sok poliszaridot is tartalmaz, ami ugye erősíti az to immunrendszerünket, eliminate virus. ami legyőzi a And I vírusokat. told you it's a blood cancer, it can lower blood cholesterol. Úgyhogy ez tisztítja a vért és csökkenti a koleszterin szintet. It's very good for gastrointestinal problem, Nagyon jó az emésztéssel, a gyomorra kapcsolatos problémákra. and it's an antioxidant. Egy antioxidáns is egyben. So you can see that this range of products it really give a good health properties. Ahogy látjuk, ezek a termékek nagyon jó orvosi egészségvédő tulajdonságokkal bírnak. Before I go into the medicinal of Ganoterápia, Nézzük csak a ganodermának. Mielőtt ezt megnézzük a hatásait. we just tour into our body what is actually I've been mentioning immune system. Mielőtt ezt megtenném, nézzük csak meg, hogy hogyan is működik be az immunrendszerünk. White cells is our immune system. A fehér vértestek a mi immunrendszerünk. When you provide them with the right nutrient, Hogyha ellátjuk őket a megfelelő they will be very táplálékokkal, aggressive and they will protect you from virus. akkor ők agresszívá válnak és megvédenek bennünket a vírusoktól. And there's another group of immune cells, the macrophages. És a úgynevezett makrofágok a másik immun részecskék, testecskék. And this group of cells are called them garbage men. Ezek az úgynevezett kukások vagy szemetesek a vérünkben. They are able to remove unnecessary cells in your body. Ezek képesek a szükségtelen sejteket bekebelezni ugye a It can be testben. foreign body or dead cells. Ezek lehetnek elhalt testek, vagy idegen testek a vérben. Have you ever wondered you live in a polluted air but your lungs is not being filled with dust? Ugye, ha elgondolkozunk azon, hogy milyen, főleg Pesten, ugye milyen szennyezett környezetben élünk, és a tüdőnk az még nincs tele porra, nem olyan, mint a porszívónak a Thanks to zsákja. this group of macrophages. Hála ezt ennek a makrofágoknak köszönhetjük. The next important immune cells is natural killer cells, A következő fontos immun részecskék, which is yellow in color. a természetes ölök, vagy NK. The next two big lumps is tumor, which is cancer. És akkor nézzük az a nagy, ott a rákos sejt. When you feed NK cell with the right nutrient, Hogyha ezt a természetes ölő vagy NK sejtecskét a megfelelő tápanyaggal ellátjuk, the NK cells will be increased in number számban növekedni fog, and they become aggressive. és ezzel egy időben agresszívekké válnak, és jobban dolgoznak. They will patrol around your body Ezek körül vizsgálják a testünket, and they will find cancer and attack it. felderítik a rákos sejteket, és megtámadják őket. And they make a hole in the tumor, És akkor kifúrják, egy lukat fúrnak a daganatban, and eventually the cancer cell will disintegrate into fiber. és egyszerűen szétroncsolják a rákos sejtet, hogy a rostanyag lesz belőle. When you know the importance of immune system, Így látjuk, hogy milyen fontos az immunrendszerünk, you will value the medicinal properties of Ganoterápia. és akkor nézzük, hogy milyen orvosi tulajdonságokkal bír a ganoderma. Due to the adenosine that contains in RG, Az RG-ben lévő adenozinnak köszönhetően is able to improve the blood circulation. meg tudjuk javítani a vérkeringésünket. When you have a good circulation, Amikor jó a vérkeringésünk, your immune cells az immun sejtjeink, is able to penetrate into every corner of the body. akkor az immunsejtek a testünk minden Therefore, sarkában protect you végével from cancer. eljutnak. Így megvédenek bennünket a ráktól. And the next important function is enhanced immune system. A következő az immunrendszer erősítése, amit tesz nekünk a ganoderma. Polysaccharide and organic germanium it enhance immune system very fast. A poliszarid és a szerves kötősök germánium nagyon gyorsan felerősíti az immunrendszer. It's able to help you to fight virus. Így képes megbirkózni a vírusokkal. I give you an example so you can visualize. Mondok egy példát erre, hogy ezt el tudjuk képzelni. In Malaysia, we have a common virus. It's called dengue virus. Malajziában van egy dengue nevű vírus, It's transmitted by mosquito. amit szúnyogok terjesztenek. When someone contacted the virus, they have fever, Ha valakit ez megfertőz, akkor láza lesz. and the virus will destroy the microcirculations Ez a vírus elpusztítja a hajszálérkeringést, and the bleeding internally. és belső vérzés alakul ki. A doctor cannot do much. Hát ezzel nem sokat tudnak el, a hivatalos orvoslás nem sokat tud ezzel The most kezdeni. is they put up a drip or give blood transfusion. Hát amit tudnak tenni, az a véletlenöztés. I come across a lot of patients who are in the hospital. Sok ilyen beteget találkoztam a kórházban,
I had one patient, the platelet was 8. Volt egy olyan beteg, akinek 8 volt a vérlemezke száma. Normal is 150 to 300. A normális az 150 és 300 Had között van. 11 pints of blood. És, 11 pints of blood. és 18 pint vére volt, The platelet could not go up. és úgy nem tudtak fölmenni a vérlemezke számon. Then I told the patient, you must eliminate the virus Mondtam a betegnek, hogy először is el kell pusztítani a vírusokat, and reactivate your bone marrow to produce platelets fast. és serkenteni kell a csontvelőt, hogy gyorsan termelje vérlemezkéket. So I gave her high dose of the GL Ezért magas dózisba gélt adtam neki, within 2 days. 2 napon belül. Her fever came down. Megszűnt a láza, lement. Means it's a sign of no virus. Ez azt jelenti, hogy nem volt már benne a vírus, And her platelet from 8 és a vérlemezke száma 8-ról increased to 50, 50-re emelkedett, followed by 100. utána 100-ra, And she was discharged from the hospital in a short period of time. és hamar elbocsátották a kórházból. So that's why when we are able to enhance the immune system fast enough, Ezért látjuk, hogyha gyorsan meg tudjuk felerősíteni az we immunrendszerünket, can protect ourselves from virus. meg tudjuk védeni magunkat a vírusoktól. You look at the trend of virus infection today. Nézzük meg a vírus fertőzéseket manapság. The flus has killed so many people in history. Az influenza sok embert megölt az emberiség And történetében. latest one, we are scared of H1N1. Most a legutóbbi az a H1N1. Ask yourself, Kérdezzük meg magunkat. can the vaccine protect you from the virus? Az oltás, a megelőző injekció az megvéd bennünket a vírustól? Scientists is making chemical weapons to kill virus. A tudósok vegyszereket dolgoznak ki, hogy megöljék a vírusokat. And the virus, it wants to survive and mutate. Ezért, de a vírus is ugye élni akar, és elkezd mutálódni. So in fact, the scientists already predict Így aztán a tudósok ezt meg tudják jósolni, we are going to face a stronger type of virus in future. hogy egy sokkal erősebb fajta vírussal kell megbirkóznunk a jövőben. How do you protect yourself Hogy is tudnánk megvédeni magunkat, and your loved ones from the virus? és a szeretteinket a vírustól. So you need to take a bit of Ganoderma on a daily basis Ezt szedjünk Ganodermát naponta, and survive and mutate. ezért, de a vírus is ugye élni akar, és elkezd mutálódni. So in fact, the scientists already predict Így aztán a tudósok ezt meg tudják jósolni, we are going to face a stronger type of virus in future. hogy egy sokkal erősebb fajta vírussal kell megbirkóznunk a jövőben. How do you protect yourself Hogy is tudnánk megvédeni magunkat, and your loved ones from the virus? és a szeretteinket a vírustól. So you need to take a bit of Ganoderma on a daily basis Ezt szedjünk Ganodermát naponta, and to maintain your immune system at optimum at all times. így aztán a immunrendszerünket mindig optimális Even we szinten catch the tartjuk. virus, Még akkor is, hogyha megkapjuk ezt a vírust, you may just recover very fast. és gyorsan meggyógyulunk akkor. That's the only way to protect us from virus outbreak. Ez az egyetlen módja annak, hogy megvédjük magunkat a vírusoktól. And when you have a good immune system, És ha jó az immunrendszerünk, you will be able to fight cancer. még a rákkal is meg tud birkózni. And another thing I would like to touch on immune system is allergies. A másik, amit az immunrendszer kapcsolatban megemlítek, azok az allergiák. If someone has asthma, Valaki asztmás például, it's a type of allergy. ami egy allergiafajta. When you balance back the immune system, Hogyha kiegyensúlyozzuk az immunrendszerünket, you will be free from asthma. akkor megszűnik az asztma. My son, since he was 5 years old, he had asthmatic. Az én fiam 5 éves korában asztmás volt, He was unable to cope with stress like schooling. nem tudott megbirkózni a stresszel az iskolában. When I put him in Ganoderma, A Ganodermát adtam neki, his immune system improved. egyre erősebb lett az immunrendszere, And since then, he never had asthma attack. és azóta nem is volt asztmás rohama. And he's able to finish his university studies without problem. És az eredményképpen be tudta fejezni az egyetemet. So you can see the Ganoderma is very important in balancing the body system. Ahogy látjuk, a Ganoderma nagyon fontos abban, hogy visszaállítsa testünk egyensúlyát. And it's also able to balance our emotions, És az érzéseinket is ki tudja egyensúlyozni. especially patients with poor mental health. Különösen a gyenge lelkiállapotban lévő betegek esetében fontos ez. The next important function of the Ganoderma A következő fontos funkciója a is Ganodermának able to help your body to absorb a lot of oxygen and retain the oxygen in your body. az, hogy nagyon sok oxigént tud a vérbe, illetve a testbe We know oxygen levinni, is és ezt nem is important. tartja. Tudjuk, hogy az oxigén nagyon When you have fontos. high oxygen in the body, Hogyha magas a testünk oxigén szintje, you have good immune system, jó az immunrendszerünk, and is the environment not favor the cancer? ez a testkörnyezetet nem szereti I arra. want to give a testimony. Hadd mondjak erre egy Many esettanulmányt. years back, I had a
patient who was 3 months old. Sok évvel ezelőtt volt egy 3 hónapos kisbaba betegem. He had congenital heart disease Neki volt egy szívbetegsége, and he had asthma. aszmája is volt, So he had very poor oxygen in the body. ezért nagyon alacsony volt a testében az oxigén He szintje. wasn't fit enough for open heart surgery. Ezért nem volt alkalmas arra, hogy egy nyitott szívműtétet elvégeznek So the rajta. doctor told the mother the baby may not live. Azt mondta a doktor, hogy hát nem biztos, hogy túlél a baba. The father called me. Ekkor hívott engem az apja. So I went to the hospital with a bottle of GL. Elmentem a kórházba egy üveg GL-lel, I told the mother, you have to believe me. és akkor mondtam az anyának, hogy hinned kell nekem. So I gave her 1 capsule of GL every day in the milk. És adtam neki egy GL kapszulát naponta az anyatejben, a tejben, amit fogyasztott. And 7 days later, És 7 nap the elteltével father was so excited and called me up. az apa izgatottan felhívott engem, He said that the child is able to go through the surgery because the oxygen level was optimal. és azt mondta, hogy a babát meg tudják operálni, mert a test oxigén szintje felemelkedett az optimális szintre. The next important principle is because of the tritopene content in RZ. Nézzük a következő fontos tulajdonságot a triterpénekkel If you kapcsolatban. open the RZ, Ha kinyitunk egy elkapcsolat, megkóstoljuk it's azt, very bitter. keserű lesz. The bitterness of RZ Az RG keserű íze is tritopene. a triterpéntől van. And tritopene, that is the one is stable your emotion. És ez stabilizálja az érzelmeket. Now, after you see that Ganoderma is so good, Amiután láttuk, hogy a Ganoderma milyen sok jó tulajdonságokkal bír, I'm sure you would like to share with the people around you. biztos vagyok benne, hogy ezt szeretnék megosztani a környezetükben az emberekkel. Don't just go to the sick people. Ne csak a beteg emberekhez I already menjenek. emphasized prevention is better than cure. Mindig hangsúlyoztam, hogy a megelőzés jobb, mint a gyógyítás. So we have to go to pregnancy. Vissza kell mennünk az állapotossághoz. Let us look at this pregnant lady. Nézzük ezt az állapotos hölgyet. During pregnancy, if she takes a lot of food which is contaminated with toxins like pesticide, Hogyha az állapotosság ideje alatt sok növényvédőszer tartalmazó ételt fogyaszt, pesticide contains a lot of heavy metals. a növényvédőszerek sok nehéz fémet tartalmaznak, It can destroy the fetal cells. és ezek sejtölő hatásúak, And it also can destroy the bone marrow. sőt a csontvelőt károsítják. If the mother has poor immune system, Hogyha az anyának gyenge az the immunrendszere, virus can also cause problem in the baby, a vírusfertőzés a babában is cause a hole in the problémát heart, okozhat. A szívében is, egy szívlyukat okozhat a mental babában, retardation. agyi problémát okozhat a babának, visszamaradottságot. And one more thing, the modern mothers today, És amit ugye az anyáknak kellene ma tenniük, you're facing computer on long hours. és ugye nagyon sokat ülnek a mamák, a kis mamák a számítógép You előtt, carry mobile phones. nagyon sok szor használják a All mobiltelefont. these radiations is no good for the baby. Ez nem jó a babának, ez a sok sugárzás. So during pregnancy, Így aztán a állapotosság ideje alatt it's important to stop the toxin from the mother to go to the baby. meg kell akadályozni azt, hogy a mamából a magzatba menjen be a méreganyag. How can you do that? Hogyan tehetjük ezt meg? You give them RGGL. Adjunk nekik RGSG-et, Being a medical profession, ahogy én egy orvosi especially személy vagyok. I've been taking care of pregnant mothers and babies. Én kezeltem állapotos kismamákat You és have to make babákat, sure that something you give to pregnant mother and babies is safe for them. ezért biztosak kell legyünk abban, hogy amit a kismamáknak és a babáknak adunk, az biztonságos kell legyen. Of course, there are a lot of research paper has written. Erről sokfajta kutatás történt, és sok szakcikk van. It is safe for pregnant mothers, Ez biztonságos a kismamáknak, and it is essential for pregnant mothers to take Ganoderma és alapvető fontosságú, hogy a terhes mamák Ganodermát to fogyasztanak, ensure a healthy baby. hogy egészséges babát hozzanak a világra. And of course, the spirulina is very good for mothers. Ahogy tudjuk, a spirulina jó a kismamáknak. Spirulina is able to remove radiations from the A body, spirulina képes leküzdeni a sugárzások okozta rossz hatásokat, and it contains a wide spectrum of nutrients for the mother and the baby. és ahogy láttuk, egy széles spektrumú tápanyagot tartalmaz mind a babának, mind It a enhances immune kismamának. system. Erősíti az immunrendszert ráadásul, And from my 8 years experience, és a 8 éves tapasztalatom alapján mondhatom, pregnant mothers who consume spirulina during pregnancy, a kismamák, akik állapotosság alatt Ganodermát fogyasztanak, spirulinát fogyasztanak, who did not take vitamin supplements like iron, nem szedtek vitamin kiegészítőket,
the baby do not have jaundice. Nem ságulnak be szülés után. And during delivery, És a szülés folyamata közben we have to prevent the mother from bleeding. meg kell akadályozzuk, hogy elvérezzenek a kismamák. GL is the best product. You can help the mother to reduce the risk of hemorrhage. A GL a legjobb termék arra, hogy a vérzést ezt megelőzze. And GL is also able to increase the oxygen in the baby, A GL szintén képes arra, hogy a babában megemelje az oxigénszintet. to prevent hypoxia in the baby, which is lack of oxygen. Ugye ez fontos, hogy megelőzzük, hogy nehogy oxigén nélküli állapot alakuljon ki a szülés And folyamatában. after delivery, És szülés után, we want the mother to be healthy fast. és azt szeretnénk, hogy minél hamarabb visszanyerje az egészségét a Appreciate kismama. for wound healing. Például gyorsan gyógyuljon be a Codipine sebe. is the best. A Codipine erre a legjobb. Increase milk production. Megemeli az anyatej képződést. I want to emphasize the best food for baby is breast milk. Szeretném hangsúlyozni, hogy az anyatej a legjobb So we táplálék a have to babának. ensure the mother can breastfeed the baby as long as she can. Hát ezt biztosítanunk kell, hogy minél tovább szoptathassa a kismama a babát. And for babies, Kisbabák számára of course, when you can consume the mother's milk for as long as you can, it's the best. természetesen az a legjobb, hogyha minél tovább anyatejet fogyasztanak a babák. But if some mothers want unable to breastfeed, De hogy előfordul, hogy sok kismama nem tudja tovább anyatejet táplálni a they tend gyerekét, to give formula milk. és ezért másfajta tejet ad neki. When they give formula milk, Hogyha idegen tejet ad neki, and you know that milk is acidic, tudjuk azt, hogy a tej az And- savas, especially when the child started to take semi-solids like cereals, és hogyha a baba elkezd pépet fogyasztani, például különböző kásákat, then you find the baby is suffering from frequent cough and cold. akkor azt láthatjuk, hogy elkezd köhögni. There's a sign of poor immune system. Ez a gyenge immunrendszernek a You következménye. can put half a capsule of GL in the milk. Akkor tehetünk egy fél kapszula Something called GL-t tolerance. a tejben, amit So as your fogyaszt a child baba. grows older, Így ahogy a baba növekedik, you can gradually increase your GL. folyamatosan növeti a GL GL is szintet. able to enhance the immune system. A GL az megerősíti az At the immunrendszert, same time, is a brain tonic. ugyanakkor az agy működését is When the child segíti. goes to school, to the play school, Ha a gyerek elmegy az óvodába, illetve a you can see bölcsődébe, that this age group of children, nézzük meg ezt a korcsoportot, they are healthy. egészségesek, But when you send them to the play school, de hogy elmennek a bölcsődébe, and they come back with cough and cold mindenféle betegséget szednek ott össze. because of cross infection. Itt ugye körbefertőzik egymást. In fact, in Malaysia, Itt Malajziában there's one very common disease in Malaysia that it is what do you call the kindergarten. a legelterjedtebb betegség az óvodában, Malajziában, They tend to have mouth and foot disease. a különböző értellel kapcsolatos A lot of my betegségek. doctor friends, A legtöbb doktorbarátom they are unable to treat the problem. nem tudja kezelni ezt a betegséget. So they refer the patients to me. És aztán hozzám küldi a betegeket. I just give them some GL, put in the mouth, Adok neki egy kis GL-t a szájába, and you can see that the ulcers in the mouth heal so fast. és hogyha a szájukban kialakuló fekélyek gyorsan begyógyulnak. What is the secret? Mi a titka ennek? Because the GL contains a lot of polysaccharides that boost the child's immune system. Ennek az a titka, hogy a GL-ben nagyon sok poliszarid van, ami megerősíti a gyerekeknek When the az child has a good immunrendszerét. immune system, A gyereknek jó az immunrendszere, of course it's able to eliminate the virus. gyorsan le tudja győzni a vírusfertőzést. And the next category of children, A legkövetkező gyerek especially the kategória, teenagers. a tizenévesek. Teenagers sometimes is beyond your control. Hát sajnos sokszor nem tudjuk őket You give them the kordában money, tartani. they'll buy nice food outside. Pénzt adunk nekik, aztán egyszer csak eltűnnek az éjszakába. So body is acidic Mindenféle dolgot esznek, savas lesz a testük. and diet is not balanced. Nem kiegyensúlyozott az étrendjük. And this may cause a lot of problem, Ez sok problémát okozhat. especially hormones. Például hormonálisokat. If the child has, if the hormone is not balanced, Hogyha nincs kiegyensúlyozva a gyerek hormonháztartása, you can see the child is stunted, will not grow, megragadhat egy szinten, nem nő. and a lot of young girls, Nagyon sok fiatal. because the hormone is not balanced, A immunrendszeri kiegyensúlyozatlanság miatt it can cause a lot of hormone-inducing problem. sok hormonális betegséget kaphat szemet. I have a lot of young girls at 18 years old. Van egy 18 éves betegem, They either have ovarian cysts,
cyst in the ovary, a ciszta a méhben, and cyst in the breast. és sőt a mellben is lehet ciszta. And if you don't go to the root of the problem, És ha nem megyünk le, nem ásunk le a probléma gyökeréhez, it may cause bigger problem like cancer. ezek még súlyosabb problémát okozhatnak, mint So például you can rákot. see that DXN product is suitable for people all walks of life, Így láthatjuk, hogy a minden életszakaszban lévő emberek számára hasznos a DXN-es including young adults, beleszámítjuk a fiatal felnőtteket, people with family, a fiatal családosokat. especially people with family. Nézzük csak ezeket a fiatal családos párokat. I went through the phase Elmentem, megvizsgáltam. when we were young. Amikor mi fiatalok We voltunk, wanted to secure a financial stable family. hát először is anyagilag akartuk megteremteni a We család worked very biztonságát. Keményen dolgoztunk. There are no time to look at the health. Nem nagyon törődtük az egészségünkkel, And by the time you earn a lot of money, és amikor sok pénzt keresünk, and a lot of patients, they have to spend their money on medical treatment. hát utána előfordul, hogy ezt a pénzt az orvosi kezelésre költjük. In Malaysia, Malajziában I have a lot of patients at the age of 38 to 45. nagyon sok betegem van, 38 és 45-ös korcsoportba tartozóan, A lot of them suffer cancers. és sok ráktól szenved. And some of them die at the age of 40. És meghalnak 40 éves korukban. And some of them heart disease, they die at the age of 45. És vagy szívbetegségtől szenvednek In fact, all 40 these- éves korukban. Premature death can be prevented. Ezek az idő előtti elhalálozásokat meg lehet előzni. The next category group of patients, A következő korcsoport, amiről beszélek, the more elderly. a idősebbek. And you see, this group of patients, they already tend to have a lot of hidden problems inside. Ezeknek sok rejtett problémájuk lehet, You don't take action now, és ők nem foglalkoznak ezzel. then you will see a lot of problems may come in the near future. Akkor bizony a következő jövőben nagyon sok problémát hozhat Over ez here, I veszélyre. would like to emphasize on ladies with osteoporosis. Hadd beszéljek egy kicsit a csontoskulásban szenvedő Why is nőkről. so common among the menopause ladies? Miért nagyon elterjedt ez a menopauza időszakát élő hölgyeknél? When women reach menopause, Amikor a hölgyek elérik a változás időszakát, their estrogen level is az low. ösztrogén szint lecsökken. So in fact, it will make their body environment, especially the blood environment. Ez rosszabbítja a helyzetet, So it causes a lot of blood vessel related problems. és ez vérkeringéssel kapcsolatos problémát is okoz. And if this lady had high blood pressure or diabetes before, És hogyha nekik magas vérnyomások vagy cukorbetegségük volt előtte, and it's going to cause more blood vessels related problems. akkor még több vérkeringéssel kapcsolatos This mellékhatásra lesz. category for ladies, Ez a hölgyekre vonatkozik. if you give them codipine, and GL, Hogyha ezt LGG-t Cordyceps kodipányt and spirulina. Cordycepset és spirulinát, you are able to ensure a good circulations, így biztosíthatjuk az ő számukra a jó immune vérkeringést, system, a jó immunrendszer, regenerations of cells in the body, regenerálódnak a sejtek a and most testben, importantly, you are able to prevent heart disease és ami nagyon fontos, hogy a szívbetegségeket Strokes. meg tudjuk előzni, a And even agyvérzést, sőt, még a rákot is. Why I like about DXN products? És miért szeretem én annyira a DXN-es termékeket? The healthy people you can consume. Az egészséges emberekkel is lehet ugye ezt mondani, ajánlani. And the sick people, they eventually become healthy. És a beteg emberek meggyógyulnak végül. So for the last 8 years, Így az elmúlt 8 év alatt I can see most of my people I have recommended the products. legtöbb embernek ajánlottam ezt a terméket. The whole family maintain their health. Az egész család fenntartotta az egészségét, tehát megtartotta az egészségét, akik ezt fogyasztották. I will give you the basic teaching how to take the products. Most elmondom, hogy hogyan is kell szedni ezeket a termékeket. For RZ and GL, Az RG és GL-re vonatkozóan first week you give them 1 RZ and 1 GL. az első héten egy RG-t és egy GL-t szedjenek naponta. Second week you give them 2 RZ and 2 GL A daily. második héten 2-2 kapszulát szedjenek, And third week you give them 4 RZ and 4 GL a daily. harmadik héten naponta szedjenek 4 RG-t és 4 darab GL kapszulát, And fourth week you give them 6 RG, 6 a GL. negyedik héten szedjenek 6 RG és 6 GL kapszulát. A lot of people tell me it's too much. Sok ember azt mondja nekem, hogy ez túl sok. But look at the food you eat every day. Na nézzük csak meg, hogy mit is eszünk naponta. Look at the toxins you consume every day. Nézzük csak, hogy milyen a méreganyagbevitel Not naponta. only the toxin you use, what about the toxins you use? First thing in the morning, your toothpaste, your soap,
the shampoo, etc. Hát ez nem csak abban van méreg, amit megeszünk, hanem abban is, amit magunkra kenünk. Ugye a samponnal, a fogkrémmel, és minden, amit a bőrünkre kezdünk. So when you consume minimum pairs of 6 RG, 6 GL, így aztán szükség van erre a 6 párra, tehát 6 gélre, meg 6 RG-re. they are doing wonders for you. És ez csodát művel nekünk. Not only remove toxins, Nem csak a méreganyagot vezetik improve ki blood belőle, circulation, megjavítja a vérkeringést, create a healthy environment, egészséges testkörnyezetet teremt, regenerate cells function. újra éleszti a testkörnyezetünket. Do you know 90% of human today, Tudjuk-e azt, hogy az emberek 90%-a most of us have problem inside, we have no symptoms. problémánk van, de nincs még tünete ennek. I will call it pre-inner state of health. Erre azt mondanám, hogy egy betegség előtti állapotban van, hogy az emberek 90%. That's why when you take RGGL on long term, És ezért van az, hogy RGG-et hosszú távon szedünk, although you have no symptoms, annak ellenére, hogy nincsen tünetünk, one by one you will remove your health problems. egymás után szépen megszünteti ezeket a rejtett egészségügyi problémákat, amiről nem is tudok. I'll give you an example. Hadd mondjak erre egy példát. RGGL works as a very powerful scanner. Az RGG-el egy szkennerként működik, ami végigvizsgál bennünket és rámutat, ahol probléma van. 6 years ago, I have a female friend who is a doctor. Volt 6 évvel ezelőtt egy hölgy betegem, aki történetesen egy orvosnő volt. Well, she bought some RGGL from me. RGG-et vásárolt tőlem, She only took two RG and 2 GL for 3 months. és 3 hónapig szedett 2 RG-t és GL. And one day she called me up. Egyszer felhívott engem telefonon. Jane, what's wrong with your mushroom? Erre azt mondta, hogy valami probléma van a gombával. After I consumed 3 months, Miután 3 hónapig szedtem a terméket, one of my breasts swelled up. az egyik keblem megdagadt. I said, there's nothing wrong with my mushroom. Mondta neki, hogy ez nem a gombának a problémája, The problem is your breast. ez a keblednek a problémája. Go for a mammogram. Menj el mammográfiára, And it confirms she had breast cancer. és ebből az derült ki, hogy neki mellrákja van. I want to explain. Hadd magyarázzam ezt el. If she doesn't take RG and Ha GL, nem szedett volna RG-t és GL, the cancer cells will be still there. azok a rákos sejtek, amik ott voltak, It will take time to multiply. ez több időbe tellett volna, még elszaporodnak, Eventually, the cancer become a big lump. és végül is ez egy nagy daganat lett volna. May take about 5 years to develop. Talán 5 évig is eltartott volna, még ez kifejlődik. By then, if she feel the lump, És ezáltal, a lot of cancer cells is already spread to other parts of the és body. akkor az lett volna az eredménye, hogy szétterült volna a testében a sok But rákos because sejt. she's taking RG and GL, De ő szedte az RG-t és a GL, it stimulates, alerts the system in the body, és ez felerősítette a testműködési funkcióit, especially the NK cells. különösen ezeket a természetes When ölősejteket, they ugye detect cancer immunsejteket. cells, Ezek felderítették, hogy ott vannak they rákos will sejtek. rush to the side of the tumor. Ezek ott oda mentek ugye a daganathoz. But you see, the immune cell travel in the blood circulation Ugye ezeket az immunsejteket a vérkeringés szállítja, and also in lymphatic system. és a nyirokrendszerben is mennek ezek a sejtek. So the site of the cancer is suddenly swell up with a lot of blood circulation and lymphatic system. Úgyhogy ugye felszaporodtak ott ezek a természetes ölősejtek, és így megdagadta mellé ott a daganat környékén. So the lump suddenly become bigger És egyre jobban dagadtak ebbe. for her to be able to feel the lump. És ez rámutatott arra, hogy ott van. So she went to the doctor. Így aztán elment az orvoshoz, She had a minor surgery, removed the lump. így aztán kidobták, kivágták, kioperálták belőle ezt a daganatot. Of course, she still continued with the products. Ő tovább folytatta a termékszedését. And today is already 6 years. Most így 6 év elteltével, She had no signs of relapse. és semmi jelen nincs annak, hogy visszaesett volna. And here I would like to give you some testimonies. Nézzünk egy másik esettanulmányt. This is one of my patients who had cancer. Ez egy rákos betegem. She had been suffering from arthritis due to poor immune system. Nyelvgombában szenvedett a gyenge immunrendszer miatt. Doctor could not do anything for a long time. Az orvosok nem tudtak segíteni rajta, When he came to me, és aztán eljött hozzám. I give high dose of GL. Magas dózisú GL-t adtam neki. I open up the GL capsules Felbontottam a GL kapszulát, and put some codipine kodipányt öntöttem rá, and make into a paste. és PP kevertem. And he suck it every day. És ezt elcsócsálta a szájában, You can see 19 days later. és akkor láthatjuk, hogy 19 nap múlva His arthritis is gone.
Megszűnt a nyelvgombája. In fact, the medicinal principle is because I enhance his immune system Ugye ennek az orvosi háttere, hogy megerősödött az immunrendszere, and balance his pH of the body, kiegyensúlyozta a test pH-ját, so the fungus cannot survive. úgyhogy már nem volt jó kedvező életkörnyezetük a gombáknak, és így elpusztultak. The next important testimony A következő fontos esettanulmány is my uncle. az én nagybátyám. He had been suffering from high blood pressure and diabetes, Neki magas vérnyomása és cukorbetegsége volt, and finally he had a stroke. végül is agyvérzés, butaütést kapott. When I gave him RG and G for 3 months, Ekkor 3 évig RG-t és G-t adtam neki, he's able to walk. utána már járni is képes Of volt. course, he was very happy. És természetesen ennek nagyon örült. He went to exercise. És akkor elkezdett tornázni, gyakorolni, mozogni. Poor man, he injured his foot. A szegény pára beütötte a lábát egy széknek a That lábába. gave him a lot of problem because his wound refused to heal. Így megsebezte a lábát, és ez nem akart begyógyulni. And at this stage, the doctor wanted to amputate his foot because it went gangrene. Ez üszkösödött, és ezért amputálni akarták a lábát. I told him to hang on with the amputation. Azt mondtam neki, hogy hát nem oda-oda, várj egy kicsit ezzel az I amputálással. put him on Codipine, Adtam neki Codipine, RGGL, RGG-et, and of course I also opened up RGGL capsules. és természetesen RGG kapszulát fel ki, hogy hát nem oda-oda, várj egy kicsit ezzel az I put amputálással. him on Codipine, Adtam neki Codipine, RGGL, RGG-et, and of course I also opened up RGGL capsules. és természetesen RGG kapszulát felbontottam, Just sprinkle the powder on the wound. és rászórtam ezt a port a sebre 3 közvetlenül. months later, 3 hónap elteltével he's healed. meggyógyult a seb. And again, here the medicinal principle. Itt van újra az orvosi háttere ennek, We improve the elméletem. blood circulation, Megjavult a vérkeringés, regenerate the cells function, újra élet a sejt működés, enhance the immune system. megerősödött az That's immunrendszer, why the wound heals. és így meggyógyult a seb. Now, I have helped so many people. Sok emberen segítettem For the last 8 years, az elmúlt 8 évben, my happiness I found is to be able to help people to become healthy. és ez az én boldogságom, hogy segítem az embereket, hogy egészségesebbek legyenek. Then the patient came along. És akkor jött egy beteg, It's my father. ő az én apám volt. He was diagnosed to have cancer in June 2007. Rákot diagnosztizáltak nála 2007. június 26-án. I was very upset Hát nagyon elbúsultam. because when I took him to the hospital, Amikor elvittem a kórházba, doctor diagnosed him to have prostate cancer, prostatakenszer diagnosztizáltak nála. and his tumor marker PSA was 1005. Ez a PSA nevű tumormarkere, az látjuk, hogy 1544 volt. Doctor was very sorry. Hát az orvosok He sajnálták said az it could esetet. be very extensive metastasis. Elmondták, hogy ez egy nagyon elterjedt áttétel, tehát nagyon erős áttétel. We confirmed with bone scan. Megerősítették ezt egy csontvizsgálattal. My father had the bone metastasis all along the spine, Az egész gerincében egy áttét volt, his ribs, a bordáinál, his elbow, a könyökénél, his knees, a térdénél. and doctor only is able to do the surgery to remove the prostate Az orvosok megoperálták, eltávolították a and the prostatát. surgery. Other than that, the doctor could not do anything. They didn't want to do chemotherapy. Ezen túl az orvosok azt mondták, hogy hát már a kemoterápiát nem alkalmaznak, és más sem. I have to focus my mind, Erősen gondolkodtam és koncentráltam, use my past experience és végig gondoltam az elmúlt évek tapasztalatait, and my wisdom. összeszedtem az összes bölcsességemet, I have to save my father. meg kell óvnom apám életét. So the good news is, A jó hír ebbe all az, his organs is not affected. a jó hír az, hogy a szervei nem volt áttét, Therefore, I give you very high dose of RG and GL, ezért én úgy döntöttem, hogy magas dózisú RGG-t adok neki, very high dose of Codipine, nagyon magas Codipine dózist adok very neki, high dose of spirulina, nagyon magas adag spirulinát írok elő neki, and very high dose of cordyceps. és nagyon magas adagban adom a cordycepset Of is. course, I also give him high dose of roselle, which is natural vitamin C, come from the roselle flower. Roselle tablettát is adtam neki, ami egy szerves eredetű C-vitamin 2.5 tabletta. months later, 2,5 hónap múlva his PSA dropped to 34. a PSA markere leesett 34,46-ra. Another 4 months later, A következő 4 hónap múlva it dropped to 16. 16-ra esett le, Then by June, és utána it's júniusban 7.7, leesett 7,7-re, and in November, 5. novemberben And last 5-re,
Before I came, És mielőtt én idejöttem his Magyarországra, PSA is 4.2. 4,2-re csökkent ez a marköre. Normal is 4. A normális az 4. From 1005 to 4. Ugye 1544-ről leesett 4-re. I took about 2 years to treat my father. Ez 2 évig tartott, hogy kezeljem az apámat. In fact, I'm so thankful to God. Ezért én nagyon hálás voltam a Jóistennek. Today my father is happy. Az én édesapám As teljesen you see, egészséges he's ma. 81 years old today. 81 éves ma. And that is my mother. És ő az én édesanyám. She's 75. 75 éves. She had heart problems before. Neki szív problémája volt. But today you look at her, she's a healthy lady. Most látják, hogy ő nagyon egészségesnek néz ki. This is my happy family. Ez az én boldog családom. My husband, Az én férjem. he's 55. 55 éves. But when he was in his mid-30s, De neki voltak tünetei. he already suffered high blood pressure. Magas vérnyomása volt. But after consuming for RGGL for 8 years, 8 éve szedte az RGGL-t. and today he is a healthy man. És ma egy teljesen He's egészséges not on ember. any medications. Nem szed semmi gyógyszert. And here is my son. És ő ott az én fiam. I told you he had history of asthma. Ahogy mondtam, asztmás volt. Today he's a healthy young man. Most egy egészséges fiatalember. And the next one is myself. És a következő az én vagyok ott. When I was 7 years old, Amikor én 7 éves voltam, I had a skin problem. bőr problémám volt. And my skin cracks, Kirepedezett a bőröm. the skin peels, Leválmott a bőröm. and I suffered so much when I was in England. És sokat szenvedtem, amikor Angliában When the voltam. weather was cold, Amikor hidegre fordult az idő, my skin cracks. elkezdett repedezni a So bőröm. I suffered for so long És sokat szenvedtem ettől a till betegségtől. took DXN products when my father has stroke. Addig még nem ismerkedtem a DXN But termékekkel, today you look at édesapám my nagy hand. édesség. És most nézzék meg a tenyeremet, It is normal skin. teljesen normális rajta a bőr. And when I was 42, És amikor én 42 éves voltam, I was like you, olyan voltam, mint too önök. busy with work. Túl sokat I have dolgoztam, no time for exercise. nem tornáztam, nem mozogtam. I developed arthritis. Egy ilyen ízleti betegséget volt I akkor. couldn't even bench my knee. Nem tudtam behajlítani a And térdemet. even when I drive, Sőt, amikor vezetem autót, I have numbness in my hand. fájt a kezem. But today I'm 55. Most én 55 vagyok. I am more healthy than I was 42. Én most egészségesebb vagyok, mint annak idején. Thanks to DXN products. Ezt a DXN Not termékeknek only it köszönhetem. has helped my family to become healthy, Nem csak a családomnak segített, hogy egészséges legyek, I have helped a lot of people to become healthy. sok embernek segítettem, So hogy ő I is can egészséges reassure legyen. you DXN produce quality products. Biztosíthatom neked, hogy a DXN minőségi termékeket állít elő. That's why DXN was given the international awards, Ezért a DXN sok nemzetközi díjat elnyert. especially the TGA from Australia. A TGA egy ausztrál cím, a jó cégeknek And they also gyártó. have ISO 14001, which is environmental safe. Itt az ISO minősítések sorát is láthatjuk, ami a környezettel And they also have kapcsolatos. GMP, Good Manufacture Practice 9002. Egy GMP minősítést is kapott, ami szintén a jó gyártó. ISO 9001, the Good Quality Management System. És utána a vezetési rendszeréről, a menedzsmentjéről is jó munkára is kapott egy elismerést. And the good news is, Ebbe az a jó hír, DXN is about 17 years old. a DXN az 17 éves, It has penetrated more than 130 countries worldwide. így aztán ennyi idő alatt több mint 130 országban jelen van. And you will be rest assured 130 countries have checked the products, Így aztán láthatjuk, hogy ez a 130 ország kipróbálta a terméket, including your own Hungarian government. Magyarországot is vele So számítva the ebben, products is safe. úgyhogy a termékek teljesen biztonságosak. So how do you play your role being a DXN leaders? Hogyan is tudják önök betölteni, hogyan is tudják önök egy jó DXN vezető szerepét eljátszani? With Jane alone, it's not enough to create awareness. Én Jane egyedül nem vagyok képes arra, hogy egy egészségi we need everyone to be tudatosságot involved. létrehozzak. Ezért mindenkit be kell ebben Teaching vonni. the community, Meg kell tanítani a közösségünket, create health awareness. hogy figyeljenek az egészségükre. Prevention is better than A cure. megelőzés fontosabb, mint Most a importantly, gyógyítás. you have to consume to appreciate the products. És ami fontos, hogy ti magatok is fogyasztatok a termékeket, So when you appreciate the products és hogyha ti értékelitek a with termékeket, enough knowledge, és ismeritek ezeket,
enough experience. Elegendő tapasztalatok halmozódik fel. Every day is a new experience. Minden nap egy új tapasztalat. Every patient is a new experience. Minden beteg egy új tapasztalat. My mission is, Az én küldetésem az, hogy I hope to create a disease-free community. remélem, hogy egy betegségtől mentes közösséget fogok létrehozni. And that we need to do together. És ezt közösen kell megtegyük. Thank you very much. Köszönöm szépen.